Szirupos filmjelenetbe illik, ahogy a naplementében madarak csapatai húznak el a távolban. A látvány miatt minden ősszel zarándok helyé válnak a puszták. Sokan látni akarják, hogy több százezer madár gyűlik össze a lápoknál, mielőtt tovább mennek Afrikába. Döbbenetes, hogy ugyanezek a madarak most tucatszám hullanak el. Lépten nyomon tetemeket találnak a szakemberek, a szántóföldek és a vizes területek tele vannak velük. Madárinfluenza pusztít a darvak között. Most 10 és 20 ezer közé tesszük a betegségben a elpusztult darvaknak a számát. Ugye azt lehet tudni, hogy ez nem a darvak hozták ezt a betegséget a Kárpát-medencébe Magyarországra, ugyanis a vonulási útvonalukról nincs máshonnan elhullási adat. Vagyis itt fertőződtek meg. Az elmúlt években is tizedelte őket a vírus, de idén a betegségben elpusztult madarak száma kirívó. A madárinfluenzás példányok általában legyengülten gubbasztanak és semmit nem esznek. Például veszélyérzet nélkül a közelükbe engednek embereket is. Ez tűnt fel egy sándorfalvi gazdának is. Másnapra a fotón látható madár elpusztult. Az volt a fura, hogy ugye itt minden évben itt vonulnak a tanya felett, és néha leszállnak enni, és a többi az sétált, meg szedegetett, de ő nem, ő csak egy helyben állt és lógatta a fejét. A vírus terjedését, ami a vadmadarak vonulásához igazodik, folyamatosan követik az állategészségügynél. Az elmúlt hetekben már a Tiszántúl, majd csak minden megyéjében találtak megbetegedett állatot különféle tenyésztelepeken is. Több százezer szárnyast kellett leölni. 43 kitörést állapított meg a NEBIH madárinfluenza vonatkozásában. Október vége óta zárt tartás kötelező a legnagyobb kockázatnak kitett vármegyékben, illetve az egész ország területén a baromfi etetése, illetve itatása is zárt helyen kell, hogy történjen. Jelenleg a madarak között a kórokozó H5N1 típusa terjed. A főállatorvos szerint az idei járvány nem számít kiugrónak az elmúlt évekhez képest, de fontos tudni, hogy bár az átterjedés esélye nagyon alacsony, az emberekre is veszélyes a kór. Ezért, ha valaki fertőzöttnek tűnő madarat lát, szóljon az állategészségügyi hatóságnak.